terveztek, hogy kinyomtatják a 12 pontot és a nemzeti dalt. Petőfi írt erről. Körülnéztem, hogy az arcokat vizsgáljam, egyetlen ilyet arcot sem láttam. Minden ajkon kiáltás. Fegyver, fegyver! Budára, Budára! A helytartó tanácshoz. Ittassuk meg Táncsics börtönét. Föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget földet, szilajgó lábokat vett rémítő ereje. Látjátok ezt a táncot? Halljátok a zenét? Akik még nem tudjátok, most megtanulhatjátok, hogyan mulat a nép. Reng és üvölt a tenger, hánykodnak a hajók, süllyednek a pokolra, az árgóc és vitorla megtölve, tépve lóg. Tombolt ki te özönvíz, tombolt ki magadat, utasd mélységes medre, és dobáld a fellegekre bőszült ajtékodat. Jegyezz vele az égre, örök tanulságul, ha bár fölül a gája, s alul a víznek árja, azért a víz az út. Ma született a magyar szabadság, mert ma esett le a sajtóról a bilincs. Vagy van olyan egyidő, ki azt képzelje, hogy szabad sajtó nélkül lehet bármely nemzetnek szabadsága? Ha majd minden rabszolganép jár már megint a síkfelé, piros lovarccal és piros zászlókkal, és az zászlókon eme szent jelszóval, világszabadság, és ezt elharsogják kelettől nyugatig, és a zsarnokság velük megütközik. A pesti forradalom híre futótűzként terjedt a vidéki városokra. Huszár gyerek, szereti a táncot, az oldalán, csörgeti a karot. A csörgeti, hadd csörgesse, tengjen sarkantyúja, Kossuth Lajos elbukja, a muzsikáltatója. Bécs engedményekre kényszerült. Április 7-én kinevezte a Battyány kormány. A Pesti Országgyűlés megnyílt 1848. július elején. Üdvözlégy születésed napján magyar szabadság! Először is én üdvözellek, kímádkoztam és küzdöttem éretted. Üdvözellek oly magas örömmel, amilyen mély volt a fájdalmam, midőn nélkülöztünk téged. Európa csendes, újra csendes. Elzúgtak forradalmai. Szégyen reál, lecsendesült, és szabadságát nem bírta ki. Magára hagyták, egy magára agyában élt a magyar. Láncscsörög minden kézen, csupán a magyar kezében cseng akar. De hát kétségbe kell esnünk, hát búsuljunk el miatt. Ellenkezőleg, óhol, inkább ez legyen a világot ad. Emelje ezt fel lelkeinket, hogy mi vagyunk a lámpafény, mely amitől a többi alszik, ég a sötétség éjjelén. Ha a mi fényünk nem lobogna a véghetetlen éjjel át, azt gondolhatnánk fönn az égben, hogy elenézett a világ. Tekints ránk, tekints szabadság, ismerd meg most a népedet, midőn más könnyebb sem maradni, mi vérre áldozunk neked. Vagy kell-e még több, hogy áldásod ne érdemetlen szálljon ránk? E hűtlen korban mi utolsó, egyetlen híveid valánk. Őseinket ezredében öltenének, azt kell most elütni nektek. Bármi erővel, bármi áldozattal, bár minden szárig elvesztek belé. Hazát kell nektek is teremteni, egy új hazát, mely szebb a réginél. Hazának rendületlenül légy híve, ó magyar, bölcsőd az, s majdan sírod is, mely ápol és eltakar. A nagyvilágon kívül nincsen számodra hely, ágyon vagy verjen sorskezet, itt élned, halnod kell.
Thank